Sziasztok! Szeretettel köszöntök mindenkit a Start Me Up 2020-as ötletversenynek az eredményhirdetésén. Bocsánat, egy kis nehézség az elején, mi sem gyakran csináltunk még ilyet, hogy online szervezzünk eredményhirdetést nektek, talán nem is a legjobb platformot találtuk meg ehhez, de az idő szűkében így tudtuk megoldani. Szeretnék köszönteni minden versenyzőt, minden mentort és zsűritagot, akik részt vettek ebben az elmúlt közel egy hónapig tartó munkában. Én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon izgalmas hetek állnak mögöttünk, és szeretnék először is gratulálni a versenyzőknek a beküldött videópitchekkel kapcsolatban. Látszott, hogy mindenki dolgozott rajta, és azt hiszem, hogy a zsűrinek is feladtátok a leckét az értékeléssel. I would like also to welcome our foreign competitors. We are really happy that despite of the Hungarian call, they have enough brave and entered into the Start Me Up 2020 competition. Sorry for that, all the event will be in Hungarian, but I'm sure that the main message you will understand, and I really hope that we can contact after the event and we can help you also in the future. Néhány külföldi versenyzőnk is volt, aminek nagyon-nagyon örülünk. Ez azt jelenti, hogy egyre érdekesebb ez a verseny az egyetemisták számára, és az elmúlt évekhez képest egyre többen jelentkeznek egyébként, ami tényleg nagyon-nagyon nagy visszaigazolás számunkra is, hogy ez egy hasznos munka, és foglalkoznunk kell vele, és csinálnunk kell a jövőben is. Én a BNS Startnak az ügyvezetője vagyok, Tajti Krisztinának hívnak, biztos, hogy kaptatok tőlem levelet az elmúlt hetekben. A BNS Start egy miskolci inkubátorház, a Miskolci Egyetem berkeiben működünk, nagyon-nagyon sok közös programunk van a Miskolci Egyetemmel, és így szerveztük meg idén immár harmadik alkalommal közösen a Start Me Up ötletversenyt az egyetem felkérésére. És én szeretném átadni a szót István Zsoltnak, aki a Miskolci Egyetemet képviseli a mai eseményen és a zsűriben is, és szeretnélek Zsolt megkérni, hogy pár mondatban te is köszöntsd a versenyzőket, és röviden mondd el nekünk, hogy az egyetemnek milyen programjai és milyen szándékai vannak a startuperek számára. Köszönöm szépen, Krisztina. Köszönöm szépen először is a BNL-nek itt a nagyon nagy segítséget itt a szervezésben. Először is köszönöm a résztvevőknek én is, hogy itt részt vettetek, és egy komoly munkát adtatok le. Nagyon sokan jelentkeztek, nagyon sok volt az érdeklődés, és ebből jó páran küldtetek is be videót, pályamunkát. A Miskolci Egyetemnél nagyon fontos a hallgatói innováció, illetve maga a fiatal innováció, illetve teljesen nyitottak vagyunk az egyetemen kívüli kapcsolatra, ezért örülök, hogy egyetemen kívül is érkeztek be benyújtott pályaművek. A Miskolci Egyetemen belül a Technológiai és Tudástranszfer Igazgatóságnak a feladata az, hogy koordinálja az innovációs, ilyen jellegű, startup jellegű munkákat a Miskolci Egyetemen. Az egyetem innovációs ökoszisztéma program projekt keretében csináljuk ezt a feladatot. Ez csak egy szegmense a feladatainak, egy másik nagyon fontos szegmens, hogy az egyetemnek az egyablakos ipari kapcsolatrendszerét koordináljuk, illetve tegyünk benne újdonságokat. A másik nagyon fontos, hogy a tudásvagyon hasznosításra is foglalkozunk, tehát az egyetemi szellemi termékeknek a hasznosításával, és a harmadik legnagyobb fontos feladatunk a startupoknak, a hallgatói innovációknak és az oktatói innovációknak az egyedi kezdeményezéseknek a támogatása. Egy ilyen program volt most a startup versenyünk, a Start Me Up verseny. Van hasonló, korábban egy hónappal ezelőtt volt a POC versenyünk, a Proof of Concept verseny, és hát nem fejeződik be itt ez a dolog, és szeretném azt mondani, hogy aki netán most itt nem nyer, de úgy gondolom, hogy mindenki nyer, aki már egy ilyen tapasztalaton végigment egy ilyen versenyen, az nyugodtan folytathatja velünk együtt jövő év valamikor első felében, amikor újra megismételjük ezt a versenyt. Úgyhogy én vissza is adnám a szót Krisztinának. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, Zsolt, és hát az egyetem mellett a mentoroknak is nagyon nagy hálával tartozunk. 13 mentor segítette a beérkezett ötletgazdáknak, a pályázó ötletgazdáknak a munkáját. Ez a 13 mentor a változó intenzitással, a startuperek igényeinek megfelelően próbált segíteni nektek,
Sok visszajelzést kaptunk, kértünk tőlük. Ezek a visszajelzések többnyire pozitívak voltak, és azt gondolom, hogy azok a versenyzők, akik végül beadták a videópitchet az értékelésre, ők bizonyára tudtak együtt dolgozni ezekkel a mentorokkal, és biztos, hogy sok hasznos dolgot, tanácsot, segítséget kaptak tőlük. Lehet, hogy sokszor kritikusak voltak ezek a mentorok, de higgyétek el, hogy fel kell tennünk olyan kérdéseket sokszor, amik rávezetik az ötletgazdákat az ötletüknek a hiányosságaira, a kidolgozatlanságára, esetleg olyan területekre hívjuk fel a figyelmet, amire mondjuk magatoktól nem gondoltatok. A két mentorunkat megkértük arra, hogy röviden osszák meg a véleményüket, meg az elmúlt hetekben szerzett tapasztalataikat veletek, annak érdekében, hogy az ő tanácsaik alapján a Zsolt által említett következő Start Me Up versenyre, vagy bármilyen más befektetői vagy startup ötletversenyre esetleg még jobban fel tudjatok készülni. Úgyhogy engedjétek meg, hogy most levetítsem nektek azt a rövid videót, amit a két mentorunkkal rögzítettünk, és hát bízom benne, hogy tényleg ez is hasznos lesz számotokra. Alapvetően azt tapasztaltam, hogy az ötletüket az ötlet szintén átgondolták, és viszonylag felkészülten érkeztek. Abban tudtam nekik segíteni, hogy az ötletet miként tudják tovább validálni, és hogyan tudnak a potenciális ügyfelektől az ötlet üzleti potenciájával kapcsolatban visszajelzést kapni. Alapvetően azt tanácsoltam a csapatoknak, hogy egy business model canvas-t hozzanak létre az ötletükre. Ugye ez egyrészt az üzleti modell felépítésében, másrészt pedig egy pitchnek az elkészítésében is nagy segítséget tud jelenteni, amik ugye egy startup versenyen úgy gondolom, hogy alapvető tartalmak. És ezt beszéltük át, hogy ennek pontosan milyen részei vannak, illetve hogy az ő ötletüket ezt hogyan lehet átfordítani egy viszonylag alapos business model canvasbe. Nagyon nyitottak voltak az együttműködésre, úgy gondolom, hogy minden tanácsot és észrevételt megfogadtak. Olyannyira, hogy miután átbeszéltük az eredeti ötletüket, egy nappal később már írtak nekem, hogy akkor érzékelték, hogy a business model canvas alapján ez nem biztos, hogy egy nagyon működőképes üzleti lehetőség, és egy teljesen más ötletre tértek át, tényleg a szöges ellentétje volt az új ötlet, úgyhogy úgy éreztem, hogy ilyen szempontból mindenképp hasznos volt az, hogy tudtunk beszélni. Amikor először elkezdtünk beszélni, akkor volt egy ötletük, ugye ötlete nagyon sok embernek van, mindenki úgy érzi, hogy megtalálta a legjobb ötletet, viszont az ötlet önmagában ugye nem sokat ér, kell tudni mögé rakni egy üzleti tervet is, üzleti elképzelést, valamilyen megvalósíthatósági lépéseket is, és szerintem abban tudtunk előrelépni, hogy ezeket a struktúrált üzleti elemeket valamilyen módon az ötletük mögé tudtuk helyezni. Szerintem nagyon fontos az, hogy a problémát minél egyszerűbben tudják megfogalmazni. Azt láttam, hogy egy olyan nagyon nagy problémát akarnak megoldani, ami globális szinten probléma, nagyon sok résztvevő van benne, és viszonylag egyszerű, vagy viszonylag nehéz egy induló startupként erre egy komplex megoldást nyújtani. Én mindig azt látom, hogy ilyenkor érdemesebb egy sokkal kisebb problémára fókuszálni, amire egy sokkal egyértelműbb megoldást lehet nyújtani. Szerintem főleg egy ilyen startup verseny esetében érdemes kiválasztani egy olyan részelemet a nagyobb megoldásból, a nagyobb problémából, amit akár 2-3 percben is nagyon egyértelműen át lehet adni egy zsűrinek, illetve egy közönség számára. A Start Me Up ötletverseny mentorálása nagyon izgalmas volt. Akivel én találkoztam, egy versenyzővel találkoztam, ő nagyon felkészült volt, abszolút szakmailag hozzáértően át témához. Kicsit az volt, hogy túlságosan szakértően is, úgyhogy le kellett alkudnom a szakértői hozzáállásból, hogy olyan prezentáció készüljön el, amit úgy mindenki érteni fog, nem csak a szakmabéliek, de olyan szerencsés helyzetben vagyok, hogy a kollégáim is mentoráltak, és ugyanezt tapasztalták ők is, úgyhogy jó volt így hallani ezeket a visszhangokat a részevőkről. Arra készültem, hogy ilyen nagyon hosszú kollaboráció lesz,
és a legtöbb segítség igazából abban volt, hogyan lehetne az ötletet olyan formában előadni, hogy mindenki megérthesse, és olyan adatokat tenni, olyan információkat tenni a prezentációkba, amik érthetőek, és felkapja a fejét egy olyan ember is, aki esetleg szakmailag nem annyira érti mélyen a témát, illetve nem találkozott még a problémával, és ezen túl, amivel legtöbbet tudtunk segíteni, vagy tudtam segíteni szerintem, az, hogy hogyan kellene a prezentációt előadni. Hiszen a legtöbb résztvevő eddig vagy nem vett részt ilyen ötletversenyben, vagy nem online ötletversenyben vett részt, ami nekünk is újdonság volt, de így még nagyobb kihívás volt, hiszen személyesen nem lehet előadni, nem lehet találkozni a zsűrivel, nem lehetett csomó olyan eszközt használni, ami egy személyes előadás esetén kézenfekvő, illetve egyértelmű, és online ez teljesen más hatás vált ki. Az én mentoráltam nagyon kellemesen fogadta a megjegyzésemet, pedig tényleg voltak erős hozzáfűzéseim, erős megjegyzéseim arról, hogy hogyan kellene esetleg átalakítani, amit már előállított. Kicsit féltem is ettől, hiszen bár mentoráltam már korábban, az mindig egy ilyen egymás mellett ülős kollaboratív munka volt, és így online az ember teljesen másképp éli meg, hogyha negatív dolgot mond valamire, vagy éppen eltántorítja a jelentkezőt attól, hogy hogyan kell csinálnia, de mindvégig pozitív volt a visszacsatolás, ami így az online mentorálásnál újdonság volt nekem, hogy a tavalyi Start Me Up versenyen személyesen ott én is Miskolcon, és együtt éltem a csapattal, együtt dolgoztunk, együtt csináltuk az egész prezentációt, most pedig inkább ilyen szigetszerűen néha beszéltem a mentor által, írt e-mailt, én is válaszoltam neki, szóval sokkal hosszabb volt a kollaboráció, mint korábban. Szerintem a legnagyobb fejlődés, amit tudtam előidézni a versenyzőnél, az az, hogy hogyan tudja ezt úgy előadni, hogy érthető legyen, illetve befogadható legyen olyan emberek számára is, akik nem szakmailag, nem ezen a területen vannak elmélyülve, és őszintén várom a pitch verseny eredményét, hogy láthassam, hogy ezt tényleg sikerült elérni. Bárki ötletversenyre jelentkezik esetleg jövőre, úgy gondolja, hogy ezek után megpróbálja esetleg újra, vagy elsőként megpróbálja az ötletversenyt, akkor nézze meg, hogy a nagy ötletversenyeken emberek hogyan prezentálnak, miről adnak elő, miképp adják elő a saját tartalmukat, hogyan lehet valamit összefoglalni, milyen struktúrában építik fel. Rengeteg jó YouTube tutoriál, amit én is megtudtam egyébként most, arról, hogy hogyan érdemes például egy pitchet felépíteni, másnak a pitchelését nézni, a prezentáció előkészítésről, a PowerPointon túl is van élet, miképp van a PowerPointon túl élet, és hogyan legyen igazából. Egy dolgot mondtam a versenyzőnek, hogy legyen egy szexi prezentáció, és talán ez a legfontosabb, hogy erre viszont fel lehet készülni előre. Na hát tényleg voltak nagyon jó prezentációk, amiket beküldtetek, és igazából amire Robi is utalt, és picit ilyen visszatekintésképpen levetítettük nektek a 2018-as Start Me Up versenynek a videóját, amit nagy nehezen sikerült elindítanom, de nyilván teljesen más szituációban tudtuk idén megszervezni ezt a startup versenyt. Kihívás volt ez nekünk szervezőknek is, de biztos vagyok benne, hogy nektek, versenyzőknek, mentoroknak, és igazából a zsűrinek is. Sajnos ugye most a jelenlegi járványhelyzet nem tette lehetővé, hogy itt a BNS Start kreatív térben egy attraktívabb és lehet még, hogy hatékonyabb verseny is lett volna, amit megszervezünk, de nagyon bízunk benne, hogy a következő Start Me Up verseny esetében már vissza tudunk majd térni abba a struktúrába, amit korábban az előző években alkalmaztunk. Ennek ellenére én azt látom, hogy hasznos volt a mentorok segítsége, és igazából a zsűri is el tudta végezni a munkáját. A beküldött videópitcheket egy 6 tagú zsűri értékelte, és ahogy a verseny, úgy az értékelés is rendhagyó volt ebben az évben. Ahogy megírtam nektek korábban, a zsűrinek nem volt lehetősége kérdéseket föltenni. Ugye ez volt az egyik nehézség, ez nem csak nektek volt nehézség, hanem a zsűri
számára is, hiszen hogyha volt néhány olyan pont a videótokban, amit nem értettünk meg pontosan, vagy szerettünk volna további információkat kapni, akkor ezt nem tudtuk közvetlenül tőletek megkérdezni. Én jó magam nagyon sok mindennek utána néztem tegnap éjszaka az interneten a különböző ötletekkel kapcsolatban, és hát így tudtunk informálódni. Egy előre megadott szempontrendszer alapján pontozott a zsűri, egy 1-től 5-ös skálán átlagosan 35 pontot lehetett elérni minden pitchnek, és igazából nem is láttuk egymásnak az értékelését, hiszen egy nap állt rendelkezésére a zsűrinek, hogy megnézze az összes beküldött videót, azokat a megadott szempontrendszer alapján értékelje, és ezt visszaküldje nekünk, hogy összesíteni tudjuk az eredményt. Minden esetre kialakult a végeredmény, és szeretném, hogyha most megnéznénk közösen azt a 3 pitchet, amit a zsűri, a 6 tagú zsűri összpontszáma alapján a legjobbnak találtunk, és azt gondolom, hogy mindannyian, akik nem kerültünk be, ezeket a pitcheket tekinthetjük mint egy mintának. Nyilván van még minden pitchben hova fejlődni, de ez volt az a 3 verseny munka, amit úgy gondoltunk, hogy a legjobbnak hirdetünk ki. Úgyhogy akkor megpróbálom nektek elindítani az elsőt. Üdvözlök mindenkit! A Playthrough-t fogom most bemutatni. Én Kovács András Valentin vagyok, a csapat további tagja Szabó Tamás és Kovács János Viktor. Miből tanulnál szívesen? Könyvből vagy telefonból? És vajon a diákok miből tanulnának szívesen? Ötletünk egy telefonos játék alapú oktatási segédlet, ami feldolgozza a legfontosabb témaköröket általános iskolások és gimnazisták részére. Telefonnál beszélgetsz, felderítesz, csatázol. Tankönyvnél olvasol, olvasol és olvasol. A tanárok fő problémája az oktatásban, hogy nem tudják a diákok figyelmét fenntartani. Diákok nem tudnak önállóan tanulni, szenvednek a tankönyv felett, még a jó tanulóknak is nyűg a tanulás. A szülők nem elégedettek az oktatással, ezért magántanárhoz járatják gyereküket. Ezekről további információt az alábbi linken találsz. Magyarországon összesen 704 000 diák van, akik közül 316 000 fő akar tovább tanulni, illetve jár magántanárhoz, ami havi szinten 10-40 000 forintjába kerül a szülőknek. Európában pedig 16 millió diák az, aki jelenleg is költ extra oktatásra. Oktatási problémát mi is megvizsgáltuk, mint például hogyan tanulnak a diákok, és mi az, ami jobban megmarad. Eredményül az jött ki, hogy 1 óra iskolában tanulás megfelel 3 óra tankönyvből tanulással és 2 óra jegyzetből tanulással. A videók és a játékok viszont ugyanolyan hatékonyak, mint a tanórák, ami alá is támasztja a mostani egyre növekvő népszerűségüket. Megoldásunk egy telefonos applikációs játék. A videós oktatást fejlesztjük tovább, tesszük interaktívabbá, változtatjuk játékká a tanulást. Hatékonyság növelés érdekében beépítettük a Pomodoro technikát, ami a diákok figyelési képességét aknázza ki, az ismétlő tanulás pedig a tananyagok hosszú távú megjegyzésében segít. Saját készítésű prototípusunkkal megmutatom, hogyan néz ki 1 óra. A maratoni csatát tanuljuk most. Először egy rövid bevezetőt kapunk az eseményekről, majd a nálunk lévő jegyzetek alapján kell kérdésekre válaszolnunk. Itt egy párbeszéd alapján megtudjuk a jelenlegi helyzetünket, hogy a Domrot sikerült elfoglalni, és hogy jönnek-e a spártaiak segíteni, és a jegyzetünk alapján tudjuk, hogy Telihold után jönnek, majd további feladatokkal, most például felderítéssel kell további információt szereznünk. Ezt tanárok segítségével 3 óra anyagát dolgoztuk fel 20 percben, ami úgy lehetséges, hogy nem leírjuk, hanem megmutatjuk, hogy nézett ki egy görög amfóra, hogy néztek ki a sátrak, vagy éppen egy görög felszerelés. Tanárok számára a játék fenntartja a diákok figyelmét órán. Diákok számára átlátható és játék lesz a tanulás.
Szülőknek olcsóbb alternatíva, és nem kell gyerekének könyörögni, hogy tanuljon. Versenytársak. Történelmi játékok túl hosszúak, EasyMaths, tanárok által készített videós tananyagok. Tanárok nem értenek hozzá, nincs megfelelő eszközük, nincs idejük, és tanáronként változó a minőség. Prototípusunkat egy osztállyal kipróbáltuk, és diákok 90%-a szeretne így tanulni. Továbbra is tárgyalunk a Microsoft-tal, Mahjonkkal a Minecraft felhasználási jogáról. Előnye, hogy lenne egy erős támogatónk és kész játék. Hátránya viszont, hogy rendkívül lassan döntenek, és Minecraft Java verziója telefont nem támogatja. Ezért párhuzamosan egy saját telefonos applikációt készítünk. Előnye, hogy függetlenedünk, és ha körbenézünk, számítógép nem feltétlenül van minden diáknak, de a telefon ott lapul mindenkinek a zsebében. Hátránya, hogy nulláról kell mindent felépíteni. Ütemtervünk: 1 hónap kell a Unity alapú játékszoftver elkészítéséhez, utána 3 fővel 1,5 havonta tudunk egy témakört elkészíteni. Célunk egy olyan eszköz létrehozása, ami tanulás hatékonyságát növeli, önálló tanulási időt felezi, tanulási kedvet növeli és önfenntartóvá válás. Értékesítés iskolák számára rendezvényeken keresztül és személyes felkereséssel, szülőket tanárokon keresztül érjük el, diákokat influencereken keresztül érjük el, trendi, amivel játszanak. Magyarországon jelenleg 316 000 diák költ extra oktatásra, ebből várhatóan 5800 fő vásárlónk lesz harmadik év végére. Értékesítési csatornáink a Play és App Store. Egy témakört egy fél évre 500 forint áron értékesítenénk, 5-től 12. osztályig összesen 64 témakört tudnánk feldolgozni, 5800 vásárló mellett egy témakör évente 2,9 millió forint bevételt hozna, 64 témakör pedig évente 185,6 millió forintot. Ezek a költségeink lennének: egy témakör elkészítése 1,77 millió forint. Eleinte mind a grafikus, mind a programozó fele áron is vállalja, fennmaradó költségekre további tőkét igényelnénk. Kilépés könnyen skálázható, hamar kiderül, hogy bukik-e az ötlet, ha befutunk, történelem 64 témakörét feldolgozzuk, első pályából finanszírozzuk a továbbiak készítését, külföldre kilépés témakörönként 2-3 nap fordítást venne igénybe, Play Store-ral alapból egész EU-t elérhetjük. Lerövidül a fejlesztési idő, újrahasznosítható elemek, más tantárgyakat is feldolgozunk, platformok bővítése, Unity nagyon kompatibilis, iskolák számára az állam is megveheti. Köszönöm a figyelmet! Üdvözlöm Önöket, Regős Ádám vagyok, a Behind You Safe biztonságtechnikai kameralámpa ötletgazdája, megalkotója és a csapat vezetője. Miért is van szükség egy ilyen biztonságtechnikai kameralámpára? A BC, ahogy mi hívjuk, BC lámpa egyfajta rést tölt be a kerékpáros közlekedésben. Jó magam is kerékpározom amatőrsportolóként, valamint családommal hobbisportolóként. Magyarországi kerékpárutak kiépülőben vannak, de még mindig megmaradt a közútra felfestett kerékpáros jelzés, mely közlekedés biztonsági szempontból nem szerencsés. Figyelnünk kell az előttünk haladóra, figyelnünk kell a kátyúkra, csatornákra, ugyanakkor hát is kell folyamatosan tekingetnünk, mert a városi közlekedésben a hátunk mögött történő események a legveszélyesebbek. A kerékpárok ugye nem rendelkeznek kötelezően egy ilyen holtérfigyelő, háttérfigyelő eszközzel, ezért gondoltunk egy hasonló eszköz tervezéséhez, mint a gépjárműveknél a fedélzeti kamera, mely egyre jobban elterjedt. Így a folyamatos hátratekintegetés helyett gyakorlatilag a BC kameralámpa egy élő képet lő át hátulról a telefonunkra, melyen applikáció fut. Így gyakorlatilag ki tudjuk váltani magát a lámpát,
hisz a kerékpár hátuljára felhelyezhető a BC kameralámpa az ülés alá, valamint a kilométerórát helyettesítheti a telefonunk. Gyakorlatilag fel lehet tenni a kérdést, hogy van egy külön applikáció, miért van rá szükség, amikor mindenkinek ott van a Strava, a Runtastic és a többi fitness applikáció, nem kell aggódni emiatt. Az applikációnk elindításával lehetőség van rá, hogy összekapcsoljuk a népszerű fit appokkal a működést, így egy gombnyomással elindul mindkettő. Mi látjuk a visszapillantó tükör, vagyis a telefonunkon a visszapillantó tükröt, valamint megjelenítjük azokat az adatokat, amelyek szükségesek egy kerékpáros számára, az átlagsebességet, a jelen pillanatnyi sebességet, elégetett kalóriát és a megtett távot. Gyakorlatilag a célközönségünk a városi ingázók, akik munkahelyükre és vagy iskolába mennek kerékpárral. Ez az út statisztikai adatok alapján 30 perc szokott lenni egy nagyvárosban, mint például Budapest. Felmerül a kérdés, hogy a telefonok meddig bírják ezt a folyamatos wifi kapcsolatot, mivel az ingázók fél órát beérnek a munkahelyükre, akár tölteni is tudják ott a telefonjukat, de ezt hozzátenném, ha valaki egész nap egy wifi kapcsolatban van a telefonjában, a munkahelyén, iskolában, otthon, 8-10 órát, akkor is ki kell, hogy bírja a telefon. Magába a kamerában levő akkumulátorról később beszélnék, viszont a BC vezeték nélküli biztonsági kameralámpa nem csak egy lámpa, hanem egy háttértámogatásvédelem és közösség. Néhány statisztikai adattal szeretném ezt megtámogatni, ugyanis magyarországi lakosságnak a 22%-a használ közlekedésként kerékpárt. Közlekedés biztonságilag Magyarország a 8. helyen van, ezt nem Miskolcon készítették. Valamint a kerékpáros turisztika a 3. helyen, ez az Európai Kerékpáros Barométer felméréséből jött ki. Felvázolnám az idővonalunkat. 2021-ben szeretnénk elindulni a BC biztonsági kameralámpa piaci megjelenésével, amelyhez tartozik egy honlapszolgáltatás, közösségi csatornák, monitoring, prémium csomag, valamint az első 100 ügyfélnek 5 évre ingyenes háttértámogatás. Erre később kitérek, hogy miért is ingyenes, illetve mi a fizetős. BC funkció, Wi-Fi kamera élőképpel, LED lámpa, mely bele van építve a házba, víz- és ütésálló IP68-as besorolású ház, SD kártyára való rögzítés, vagyis egy dashcam, mobilapp összeköttetés a népszerű fitness appokkal, ahogy mondtam, valamint egy vészriasztó funkció, mely a telefon szenzorait használja, hirtelen fékezésnél, esésnél az előre megadott telefonszámot hívja, vagy SMS-t küld rá. Technikai specifikáció, 2x2000 mAh-es akkumulátor 18650-es szabvánnyal szolgáltatja az áramellátást. Ez a felmérések alapján egy hétre elegendő, 5 napra elegendő áramenergiát biztosít a kameralámpa számára, hogyha 2x30 percet használjuk naponta. MicroSD kártya 32 GB-tal a folyamatos ellenőrzésre. Ez tartalmazza a csomag. A töltés USB-C-ről történik, 3D nyomtatott ház maga a kamera háza. Az alaplap, illetve a kamera drón alkatrészekből lett összerakva. Ugye a drónoknál ezt már kifejlesztették, hogy nem lehet késés, hisz például a drón neki megy a falnak. Piaci kutatásunk szerint a versenytársak megjelentek a piacon több évvel ezelőtt, de mindenki a prototípusig jutott, vagy csak egy koncepció tervig, közösségi finanszírozási oldalon, viszont a kommentekből kiderült, hogy maga a termék nem jelent meg, egy lehúzás volt sajnos. Ennek ellenére a rengeteg kommentből kiderült, hogy érdeklődés van. Szeretnénk az ipari felhasználók számára a BC Heavy-vel megjelenni, ez főleg a közösségi kerékpárosok számára, valamint a hosszabb túrákra indulók számára lesz érdekes, nagyobb akkumulátorral, beépített powerbank-kel, valamint a meglévő applikációkkal összeköthetően. Gyakorlatilag a robusztusabb ház még nagyobb lesz, egy Balatonkört ki kell, hogy bírjon, ami 210 km körül van egy feltöltéssel, illetve erről lehet tölteni a telefont is. Az ügyfelek PayPal-en, Google Pay-en és Apple Pay-en keresztül fizethetnek, mely érintésmentes. Azt tudni kell, hogy Magyarországon majdnem minden hétvégén rendeznek egy-egy kerékpáros versenyt.
Ezeken a kerékpáros versenyeken szeretnénk biztosítani a résztvevők számára tesztelési lehetőséget a BC biztonsági kameralámpa használatával, és végül szeretném megköszönni a lehetőséget, illetve mentoromnak is, valamint még egyszer mutatnám a BC biztonsági kameralámpa háza, illetve ez a prototípus. Remélem a továbbiakban találkozunk, és megnyerte tetszésüket. Önök mit gondolnak, mit lehet előállítani mindössze 30 forintból? Remélem kíváncsiak lettek, mert a következő percekben választ kaphatnak erre a kérdésre is. Üdvözlöm Önöket, mi vagyunk a Rewind, akik új életre keltik a műanyag hulladékot. Csak Európában évente 26 millió tonna műanyag hulladék termelődik, amelynek alig 30%-a kerül újrahasznosításra. Mi erre a problémára hoztunk egy megoldást. A műanyag hulladék összegyűjtése és tisztítása után apró darabokra aprítjuk, extrudáljuk, vagyis megemlesztjük, és egy állandó keresztmeneteten átnyomjuk az anyagot, és így filamentet készítünk belőle. A filament vagy más néven nyomtatószál az ömledék rétegzéses 3D nyomtatási technológia alapanyaga. A kész filamentből ezt követően 3D nyomtatóból egyedi tárgyak készíthetők, ezáltal megvalósul a körforgásos gazdaság. Elsődleges tevékenységünk a vállalatok, intézmények és magánszemélyek műanyag hulladékából filament készítése, amit webshopon keresztül 5500 forint per kilogrammos áron értékesítünk. A 3D nyomtatás az egyik leggyorsabban növekvő szektor, becslések szerint világszinten 2021-re 10 milliárd dolláros iparággá nő. Startupunk először a 3D nyomtatással foglalkozó magánszemélyeket célozza meg, majd ezzel párhuzamosan, mivel már most rendelkezünk 3D nyomtatókkal, az újrahasznosított filamentből egyedi tárgyakat is tudunk készíteni megrendelésre. 2022-ben már az egyedi termékeket vásárló céges ügyfeleket is szeretnénk kiszolgálni, továbbá 3 éven belül olyan szintre akarjuk fejleszteni nyomtatószálak minőségét, hogy a 3D nyomtatással foglalkozó vállalkozások is ügyfeleinké váljanak. Terület tekintetében először a magyar, majd 2022-ben az európai piacra is belépünk. Startupunkban megvalósul az energiahatékony újrahasznosítás. A műanyag hagyományos újrahasznosítás ugyanis 70%-kal több energiát igényel, mint a filamentként történő reciklikálás. Továbbá, ha a nyomtatószál hulladékból készül, az 90%-kal kevesebb energiafelhasználással jár, mint ha új anyagból lenne. Az üzleti életben fontos tényező az ár. A filamentek ára világszerte átszámítva 9 és 15 000 forint per kilogramm között mozog, ehhez képest a tisztán hulladékból készülő filament előállítási költsége mindössze 30 forint. Feltérképeztük a versenytársainkat makro- és mikroszinten is. Összehasonlítás alapjául pedig a glikollal módosított polietilén tereftalát, vagyis a PETG-árát vettük. Jelenleg Magyarországon 2 cég gyárt filamentet, a Filament Kft. Célcsoportja az ipar, ennek megfelelően termékpalettájuk fókuszában a műszaki műanyagok állnak. A másik a Filanora, ami leginkább a magánszemélyeket célozza meg, környezetbarát termékcsaládjuk főeleme a politársa, vagyis a PLA. A filament 10.500 forint, a Filanora pedig 7.100 forint per kilogrammos áron kínál PETG filamentet, viszont egyikük sem gyárt újrahasznosított anyagból nyomtatószálat, így jelenleg egyedülállók lennénk a magyar piacon. Európában a holland Riflo és a brit Filamentív állít elő újrahasznosításra a filamentet. A nyomtatószálak árai viszont 10 000 forint felett vannak, ami jóval magasabb, mint az általunk meghatározott ár. Pénzügyi modellünkben ugyanis egy 5500 forint per kilogrammos árat határoztunk meg, egy tekercs filament pedig 1 kilogrammos. Számításaink szerint a havi fix költségek 245 000 forint körül alakulnak. Az előállítás költsége még a legrosszabb szenáriót figyelembe véve is, vagyis hogy a filament csak 50% hulladékot tartalmaz, és 50%-ban pedig új anyagot, 242 forint per kilogramm, csomagolással együtt 442 forintba kerül egy tekercs előállításra. Az összes költség már 49 darab termék értékesítése esetén megtérül. A gép kapacitásának mindössze 50%-kal számolva 30 darab tekercs értékesítése 1.650.000 forintos árbevétellel jár,
amivel 1.273.000 forintos nyereséget lehet realizálni, ez 12 hónapra vetítve 19.800.000 forintos árbevételt jelent. Egy startupban az ötlet mellett nagyon fontos a csapat is. Gazdasági vezetőnk Stella, végzős közgazdász, termeléstervezés és beszerzés területén van tapasztalata, emellett tárgyalóképes angol és német nyelvtudással rendelkezik. Egyik szakmai vezetőnk Bence, aki évek óta foglalkozik 3D nyomtatással, modellezéssel és bérnyomtatással, magánszemélytől és cégtől egyaránt érkeznek megrendelései. Mechatronikai mérnök végzettséggel rendelkezik, jelenleg pedig a gépészmérnöki karon doktorandusz. Anyagtechnológiai szakmai vezetőnk Inga, aki okleveles anyagmérnök, polimermérnöki szakirányon, jelenleg pedig doktorjelölt. Csapatom azzal a megtisztelő feladattal bízott meg, hogy én legyek az ügyvezető, aki mindezt összefogja. Én okleveles közgazdász vagyok, és jelenleg az anyagmérnöki mesterképzésre járok polimermérnöki szakirányon. Álmunk, hogy 2025-re 500 000 műanyag palackot hasznosítsuk újra, ami 5 felnőtt hím afrikai elefánt tömegével egyezik meg. Hogy miért nálunk lenne a legjobb helyen a díj? Az ötlet már megszületett, jelenleg a piackutatás fázisában vagyunk. A következő nagy mérföldkő a fejlesztés és az első prototípusok legyártása. Ez azonban támogatásra van szükségünk, mivel a filamentkészítőgép ára 400 000 forint, illetve 100 000 forint anyagköltséggel is számolunk a fejlesztéshez. Ezt követi majd egy jól targetált marketingkampánnyal megtámogatott piaci validálás, amely során mintákat küldünk ki a potenciális fogyasztóknak, végül pedig a gyártás következik. Összesen 600 000 forint a tervezett beruházási költségünk, a támogatás fennmaradó részét pedig az első hónapok fix költségeire fordítanánk. Nagyon szépen köszönöm megtisztelő figyelmüket! Hát mi is köszönjük Borsodi Eszternek és csapatának, és azt gondolom, hogy ez a projekt azért is nagyon szimpatikus volt, mert a környezettudatosság és a hulladék újrahasznosítás az egyébként is egy nagyon fontos szkóp, most nem csak hazánkban, hanem európai és világszinten is. Ez a 3 pályázat volt, amit vagy az ötlet, vagy az előadás, és vagy mind a 2 alapján a zsűri a pontszámai alapján a legjobbnak ítélt meg, és most szeretném megkérni István Zsoltot, hogy a zsűri képviseletében mondjon pár szót, illetve hirdesse ki a végső eredményt. Köszönöm szépen, Kriszta. Hát ilyenkor szokták mindig azt mondani, hogy a zsűri mindig nagyon nehéz helyzetben volt. Láttátok a 3 videót, akik úgymond a beérkezettek között a döntőbe kerültek. Én először mielőtt elmondanám az eredményeket, azt meg szeretném köszönteni a zsűri tagjainak, hogy segítették a munkánkat. A zsűrinek tagja volt Ács János, Bihal Tamás, Kis Ákos, Bürek Andrea, Tajti Krisztina és jómagam, és mindazon mentoroknak, akik tényleg a felkészítéseket segítették. Én azt gondolom, hogy itt mindenki nyert, mert a mentorálási folyamatban nagyon hasznos tanácsokat kapott, és a Miskolci Egyetem, illetve a BNL is továbbiakban is felajánlja segítségét mindazoknak, akik most nem kerültek a döntőbe, illetve hát továbbra is a segítséget szeretnénk biztosítani a jövő évben induló újabb innovációs versenyeinknek. Nos, az eredmény. Ahogy elmondta Krisztina, hogy nagyon sok szempontrendszerből állt össze az eredmény, és ezek alapján a zsűri szerintem egy nagyon jó kiegyensúlyozott pontszámokkal meghatározóan egyértelműen meg tudtuk mondani, hogy ki legyen aki az első, ki legyen a második, és ki legyen a harmadik. Kezdem rögtön az elsővel. Lehet, hogy nem mindig általában fordítva szokták mondani, de én szeretném akkor, hogyha az első díjat tudnánk elmondani. A legjobbra értékelte az ötletet a beküldött pitch alapján a Rewind csapatot, tehát Borsodi Esztert és csapatát. A nyereménye 1 millió forint bruttó megbízási díjtámogatás, amit a Miskolci Egyetem Proof of Concept alapból tud finanszírozni. Gratulálok a teljes csapatnak, ezzel kapcsolatban a részleteket majd személyesen is felvesszük és egyeztetjük. Nagyon szépen köszönöm.
Második helyezett, további támogatási ötletet kapott a Proof of Concept alapból a Playthrough, Kovács András Valentin, aki 500 000 forintos megbízási támogatást kap a Proof of Concept alapból. Yeah. Oké, végre van. A legjobb videóért járó külön díjat kapta az Input program felajánlásával 120 000 forint értékű értékben. Ez egy részvétel a december 2-a 4-e között megtartott technológiai újdonságokat bemutató Lisszaboni Web Summit konferencián a Behind You szép ötlettel Regős Ádám és csapata. Mindenkinek nagyon gratulálunk, és a nyertesekkel külön is felveszik a kapcsolatot, és én azt gondolom, hogy bízom benne, hogy nem szakad meg a többiekkel sem a kapcsolat. Krisztina, visszaadnám neked a szót. Igen, köszönöm szépen, én is gratulálok mindenkinek. Biztosan tudjátok, hogy a BNS Start itt van a Miskolci Egyetemen, a BNS Start Kreatív Tér. Itt szeretettel várunk benneteket, munkaállomást tudunk biztosítani, nagyon örülünk, hogyha bejöttök hozzánk, és tudunk szakmai tanácsokkal és segítséggel is támogatni benneteket a jövőben is. Úgyhogy tényleg várunk szeretettel, Zsoltékkal pedig nagyon aktívan együtt dolgozunk, úgyhogy azon fogunk dolgozni a jövőben is, hogy tudjunk nektek olyan támogatást adni, ami a nap végén nálatok is egy érzékelhető segítség lesz. Még egyszer szeretném megköszönni a startupereken kívül a mentoroknak és a zsűrinek a munkáját én is, és engedjétek meg, hogy a partnereinknek is köszönetet mondjak itt zárásképpen. Nagyon hálásak vagyunk az Input programnak, akik mentorációval, zsűrizéssel és ugye nyereményfelajánlással is részt vettek ebben a Start Me Up 2020-as ötletversenyben. Ezen kívül a Nemzeti Kutatási Fejlesztés és Innovációs Hivatalnak, az Együtt a Jövő Mérnökeiért Szövetségnek és a Borsod megyei Kereskedelmi és Iparkamarának is. Minden szervezet azt gondolom, hogy meglátta a lehetőséget abban, hogy építsünk közösen egy jól működő innovációs ökoszisztémát Miskolcon és a régióban, és ezen fogunk együtt dolgozni a jövőben is. A zsűri által megkapott pontszámokat és véleményeket és kommenteket, mert bizonyos esetekben voltak visszaküldött vélemények is, összesíteni fogjuk a jövő hét folyamán, és személyre szabottan minden egyes versenyzőnek el fogjuk küldeni a rá vonatkozó értékelési adatokat. Azt gondolom, hogy ebből is tudtok még tanulni, és természetesen, hogyha kérdésetek van, akkor keressetek meg, és megpróbálunk segíteni benne. Ahogy István Zsolt korábban is már elmondta, én is hangsúlyoztam, nem ez volt az utolsó Start Me Up ötletverseny, folytatjuk, mindenképpen folytatjuk, mert látjuk egyébként, hogy egyre többen és egyre jobb minőségű ötletekkel jelentkeztek hozzánk, ezért ajánlom figyelmetekbe a Miskolci Egyetem és a BNS Start Facebook csatornáját és egyéb kommunikációs felületeinket. Figyeljétek, és ott mindenképpen fogjuk jelezni, hogy hogyan és mikor lehet majd jelentkezni 2021-ben a Start Me Up ötletversenyre. A mostani ötletversenynek az eredményhirdetését elérhetővé fogjuk tenni a startmeup.hu weboldalon, és dolgozni fogunk rajta, hogy ott is a jövőben kapjatok majd hasznos információkat, tehát ezt a weboldalt is lehet majd figyelni, nem csak a verseny jelentkezésre kapcsán, hanem igyekszünk ezt is élővé tenni, és olyan tartalommal megtölteni, ami számotokra hasznos lehet. Én nagyon-nagyon remélem, hogy úgy értékelitek, hogy ez egy hasznos időtöltés volt számotokra. Bízom benne, hogy sokat tanultatok, és olyan visszajelzéseket kaptatok, amit be tudtok majd építeni a jövőben a startup életbe, a munkátokba. És mindenkit arra biztatok, hogy ne adja fel, hanem dolgozzon tovább. Lehet, hogy nem ezen az ötleten kell dolgozni, mivel most jelentkeztetek, lehet, hogy jövőre egy teljesen más ötletetek lesz, viszont biztos vagyok benne, hogy fogjátok tudni hasznosítani a most megszerzett tapasztalatokat. Köszönöm szépen a részvételt, az időtöket, és kívánok a jövőben is nagyon eredményes munkát, és bízom benne, hogy egyre több csapatról fogunk majd hallani, akik a Miskolci Egyetem ötletversenyén vagy segítségével indultak el, és valamilyen sikereket tudnak felmutatni. További szép napot kívánok nektek, és találkozunk 2021-ben is, remélem, a Start Me Up ötletversenyen. Sziasztok!